Letiltottam, nem csak kiraktam. Ez kicsoda? Se szatja. Ez kicsoda? A vontató viszi a vontatós autót, ami vontat egy autót, tesó. Büdös senki. De miért bannoltak ki? Az jó, geci. Az szép volt. Menjünk, adjuk le a izéket, a pénzt rakjam le, kutya. Mondálom 67 000. Az jó helyt van. Ez... Az jó. Gondoltam, hogy az olyan nagy. Szerintem csak, ja, a lámpa törött ki csak. Hát igen, mert fő van emeltetve a kocsi. Hallá, dobjál hamar a pénzt, 50 000. Minek 50 000? Hát annak kutya. Hogy 30 000-eset dobjál át. Persze, Ne- ne- lámpára. Hát meg az ajtó is kitörött, te kutya, meg a futómű, meg az első lökárító. Futóműben nincsen semmi baj. Az első Lámpa lökárító. törött ki se a jobb első ajtó. És az első lökárítóban mizu van? Semmi. Ja? Csak én látom benne az izét, a nagy hajlást. Csicsa. Én nem látom. Hát elég nagy kár. Na 30 000-et ide a papának. Persze, 36 a semmi. Az életbe többet ezt a gecikosit nem vezetett, kutya. Azt, ami a szarú driftel. Nem lehet ezzel driftelni, kutya. Ez az, menj le vele offroadra. Ez az. Egy kicsit legyen mocskos. Ha már az. Nem mocskos még. Nem a fajú. De mi ez? Igen. Te hülye Én vagy. vezettem az üldözést. Kajak fejesnek, mint a pali. Azt mondod, nem? Ó, bazd meg! A Hova kurva lebeszéltem? száját. Azt a nézek, hogy Szép. vészítettem, geci. Szerencsétlen. Ezért szinte bézsebelted izét. Hát nem nyomtál riszt, az a helyzet. A szinte? Mondjuk azt a baj, hogy jó. Azt a semmiből húztam vissza, de... Jó, ez mondjuk majdnem a zsebébe voltunk a izének, a falnak. Hája. Néztük majdnem közelről. Hú, érzi. Majdnem behúztad az almát, de az a baj, hogy ő nem Majdnem az etikus. fölütöttük a falnak az állát. Az biztos, de jó. A vonalát. Egy fédet majdnem nyomtunk. Átszöktessek itt az izén. Jól átszöktet és defektes. Csodálkozol, hogy nem adom oda. Jó van, bassz meg. Hát ember, faszom se látta azt a postát. Hát, Jó van, itt van közel, na hova sísz? Kifizeted. lehet közel, ha 15 perc egy kerék. Tegyél le a kocsimnál, és elviszlek. Hova viszel, amikor ezt meg kell szerelni? Hát megszereljük, és aztán mikor kész lesz, akkor utána megyünk. Szerinted miért nem akartam odaadni, mert tudtam, hogy te azt hiszed, hogy tudsz MHP-n vezetni motort, akkor biztos is tudsz. Nem ugyanaz, mint MHP-s, töröd ki a kerekét. Jó, na most a manőver miatt törött ki ember. Nyilván. 34, 32. Meg is haltam a gecibe! Hogy a faszomba? A Hogy? másik... Azt a kurva, bazd meg! Az meg... Aj, geci, kajak, meghaltál! Ja. Meghaltam. De hogy hívják, 1/1-be? 1/1, mert a másik szembes rámpa jön, bazd meg. Ilyenkor olyan jó volna egy Norbi pov, bazd meg. Újba nyomod a gáz, húha. Volt egy kis törés, úgy mondom. Nem számít. Hülye, ne fékezz, béboló. Tiszta hülye vagy. Aztán úgy kopog benne minden.
Húzz rám, te csicska! Szélárnyékból kiszállunk, és meg a kurva szádat! Szélárnyék. Az a kurva szádat, ember! Bazd meg! Mi lehet? Nálam olyat visszalaggoltál, haver. Most ha kitörött a kerekem. Nem amúgy, mehetünk. Várjál, rakjam Csak vele. egy kicsit jobban húz az autó, nézd, megyek egyenesen, nézd. Megtoljam azt a tragacsot? Tesó, nézd meg, kicsit meg. Hát geci! Ember! Lefüstölt a motor. Nézzek, milyen füstöt hagyok magam után. Jú. De tesó, lefüstölt a motor. Állj már le! Nálam olyanokat Állj, laggol. Olyanokat laggol. Találkozó zacinál. Olyanokat laggol. Nem gyorsul a kocsi, nincs FPS-em. Megnyomom a jobb rács egy-két másodperc szóval kanyarodik. Az nem igen volt szabályos. Mit értek én? Az jó. Jaj, tesó! Nem lett semmi baja. Szana széttérted azt a kocsit. És akkor a gyógyszer csak kaját ki fogja kifizetni? Nincs pénzem. Ja, én is arra fognám. Nem mersz B-driftel. Az szép is volt, geci. Hát... Ember... Hülye, nem törött össze semmi! Ah, Nem törött. tényleg buffolták akkor a képességét, hogy meddig bírja. Hülye, úgy neki repültünk a fal. Hát egy ilyenből mind a kettő kirobbant. Egyik a futóművet, igen. Pontosan úgy, hogy mondod. Az szép! Az szép, láttad, Norbi? Azt láttad? Az bézódott arra. Az szép! Az víz. Azt érdemled, azt a halat. Csak azt kapjál mostantól. Te tudod, mit kapjál? Rákot, te kutya! Te meg a faszomat. Hú, tesó! Mindjárt kinyitok egy ilyen kutyaládát. Majd fordulj balra. Most a Daggersre gyűjtök, az A nagyon tagnak a helie legurult a dombon, tesó! Ja, ha nem húzod be a kézit, legurul. Tesó, legurult a Szerintetek amúgy lesz egy varró lista. Amúgy nem tudom, hogy nem Istené. telt még be a szerver. De menj a Fishing Simulatornál, el kell menni. Az gatya defekt lesz. A Mondtam. kurva élet! Mondtam. Összetörtétek a motort? Nem, csak akkor átszöktetett, egyből defekt lett. A kurva életben! Szerintem ez itt marad garázsba. Jó, hogy felturáztassa! Haj, hogy felturáztassa! Haj! Haj! Júj, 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 júj! Bőg. Nézzek, hogy felturáztassa! Vagy csalambé, meg Ők bűgözöttó. hiányoztak, már csak ők hiányoztak. Majd Ilyen fordulj óránként 13 000 kapok. Nem is veszem észre, de úgy nagyon sokat kapok már ezzel is. balra. Fordulj balra. Szép Hülye, volt. majdnem meghaltunk! Szép volt. Majdnem meghaltunk! Nem, de ez át kell menjen. Ez csak átmegy. Bolond, de akkor átszektetünk le, nem lesz jó, bolond? Jó, Isten! Jó. Hát ez a Sanchez testvérem. Csak le is állt. Ki adta? Húzd már be a kézit. Nem tudom, mert leszálltam volna. Vagy hogy... Norbi, vízbe megyünk, Norbi! A kurva szállat. Megálltunk, de a kerék kiugat. Vízbe van a motorember. Valamelyik FK lövöldözik van. Métert, majd De fordulj hol jobbra. lövöldöznek, Hati? Ese.
Fordulj jobbra. 230, 40, 50, 40. 60, 70, 80, 90, Holom vagy? Hát te repül. 29, 300. Ne! Meghaltam. Jó, a rimba vagyok. Én is. Én a rimba vagyok. Én a rimba. Én meg